Furulja szó. Milyen távoli, milyen messziről jövő, milyen hívogató. Semmim nem maradt, csak ez az öreg dolmány, a fényét vesztett gombjaival. Na meg a becsület, ami soha nem kophat el, ha az ember becsben tartja és ápolja. Igen, a becsületet ápolni kell. Mindig olyankor kellett magamhoz ölelni, amikor már majdnem elvesztettem. Olyan ez, mint az igaz szerelem, ami soha el nem múlik. Csak az idő nem ismer könyörületet. Szerelem. Ha rád gondolok. Lám, öreg ember létemre is könyszökik a szemembe. Elérkezett hát az utolsó csata ideje. És ha testem végleg a porba hull, a lelkem majd odaszáll, ahonnan egykor elindultam, legénykoromban. Na, most már mennem kell. Oh,
tűzoltész tábornok urunktól, hogy a harmadik ezred első százada a szomszéd falu határában várja be szakaszunkat, és indulunk Franciaországba, mert kitört a francia és a török között a háború. Mivel kevés a sereg a csatába, elrendelem a toborzót! Jóska! Ferkó! Török szabjája, és a feje le nem hull a porba, mint dugó a butykos tetejéből. Na, hozzátok a zászlót az esküre, addig mindenki búcsúzzon el babájától, kedvesétől, aztán Isten veled szent hazánk. Menjünk a csatába. A fuszulék a Strázsamester úr!
Zsázsa mester úrnak alásra jelentem, majdnem elkéstem az indulás, pedig siettem ám, ahogy a lábam bírt. Borszoló belőled, lókötő! Nem a bor uram, hanem a bánat. Hol itt áll te akasztani való? Nem hittem én, Zsázsa mester úr! Esküszöm arra a magosságosra, ki vigyázz a napjaimat! Csapjon belém a villám, ha egy korty is lefutott a torkomon! Lehelj rám, gazember! Ó, nem lehelek én! Attól félek, hogy a Zsázsa mester úr megtalál a csókolni! Csókoljon meg téged a bábolnai fantomkanca! Szeretőd? Van-e? Ha volna, nem volnék most berúgva. Azért iszom, hogy felejtsek. Na, eredj a dolgodra, te részeg disznó! Részeg? Verjen meg engem az is! Vágyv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 ág
Legények sorakozó! Te nem! Vigyázz! Zászlónak tisztelek! Cifraságos cifra méregtől fakadt nagyapád ezer nyavajája szakadjon rá arra a hétrét görnyed lófejedre, te ördögök nagyanyja! Ha engem akar!
akarsz megállapodni, te? Inkább a lányodat add elő, de nyomban! Jaj, a lelkem, aranyos strázamester ura! Ha mindenki te érte mindjárt a tábornokot, vagy magát a királyt, ha emi azt a kisasszony nem lehet ám csak úgy olyan, tetti te, vitti te magra, elérángatni, meg ugrátatni! Felrúgom az odudat, ha azonnal elő nem adod azt a leányt! Már csak előbb ráncos csizsmát adok a lábára, sejem keszkenyeit a kezeire, a fejére meg aranyfaszományos párkát, a derekára meg fényes aranyövet, Iluskám, szélséges csillagom, megjött érted a mesebeli király. Na gyere csak! Gyere! Takarodjál ki! Te mi haszna? Thank you.
fiúk, az Isten áldjon. Ütött az óra, indulunk, az ég felé harsogva szálljon. Vidám dalunk, vidám dalunk. Nem csatázó hajtás vagy kezed, hálunk írja az ászló harcomhoz vezet. Lengyes emberek, jelesd győzelemre vigy, csak fényes győzelemre magyar vitézeit. Mindenünkhez zászló, sosem hagyjuk el, a legszebb leányzó, bokrétázva fel. Márti Márkiussal emlékültetőt, megvédjük ezt a zászlót, lezelve szépzött rá. Márti Márkiussal emlékültetőt, megvédjük ezt a zászlót, lezelve szépzött. Az én nevem, kukorica,
Ivica János! Itthon vagy-e szentem? Hiába ácsorog itt a házad előtt ez a szegény juhász gyerek. Te pedig még az ablakot sem tárod ki, hogy egy pillantást vess arra, aki tiszta szívvel vágyakozik rád. Hát szóljon a furuján. Hát, ha hangjára megnyílik az ajtó vagy a szív. Hát erre előjössz. Te vagy az? Te senki ház, vagy az a kénkeves ereszteni rád az eget? Adjon Isten, öreg anyám! Köszönöm a szép fogadtatást és a bíztató szavakat. Én is hasonló jókat kívánok magának. Óvja az Isten magát minden bajtól, tűztől, lótól, szép ifjaktól. De ha már ilyen szép beszédbe elegyedtünk, nem látta erre felé a tegnapi napot, mert azt keresném. Te birka királya, te! Hogy vitt volna magával az a hétfogú ordos az erdők szélén. Ha még egyszer belefújsz a furujádba itt a házam táján, én azt lenyomom a torkodon, hogy ott szóljon, ahol magad sem akarnád! Jaj, galambom! Kinek hangos szóval, kinek furujával, de mindenkinek hatni lehet a szívére. Maga is szívesen hallgatta volna ezt a muzsikát úgy 120 évvel ezelőtt. Te! Ki vagy te, hogy így mersz velem beszélni? Te! Ha volt-e apád, anyád? Hát ott születtél a kukoricaföldön, senki gyerekeként. És most ezek után a tisztességes ember lágya után kuncsorogsz? Nem szégyelled magad! Jaj! Az én galambocskám után fáj a fogad! Ami fáj, hát nekem fáj. Azt szeretem, akit akarok, és aki engem szeret. Bele ne szóljon a dolgomba csúfva sorrúbába, mert megszörgetem a gonosz csontjait! Én csúfva sorrúbába! Hát mit nem merészelsz te? Hát takarodjál innen senki házi, mert a mérgemet azon a mi haszta lányom fogom kitölteni! Jaj! Na ide figyeljen, öreg anyám! Annak a drága lilium szának bántódáson essék, mert ha csak haja szála is meggörbül, úgy a torkodon jár el a kálai kettős, de többé nem állsz talpra, te vénbanya! Na Istennek ajánlom! Összerázta bennem a kálai! Halálra fajta bennem! Segítség! Tükök egymás hátára másznak, rettenetes sok kis tücske csinálnak. Hát Isten szegedem, hogy csak ide érteni, ha még sikerül földet írni, mi akkorna hálát adok a jó Isten. Jaj, köszönöm a fuvarosom, bátya. Jaj, lányok! Soha ne rúgjatok be! De egy valamit jó jegyezzetek meg, inkább legyen az orrod borjám, mint a fogad nincs kövek! Ha? Na, mehetek Isten segíteni! Mert halálra rúgott az a gaz, az a lator! Hey! Napszény, de mit tudom még egy itt van nagyon? Hát? Megbosszulom én magamat, kiűzetem a faluból, előzetem a határból. Jaj, szomszéd ura, ha nem akar nékem jó szolgálatot tenni. Ó, a jó pénzért minden. Ja, ha ne féljen attól, a pénzben nem lesz hiány. Figyeljen csak ide, na, figyeljen csak ide. Én kiküldöm azt a
semmi lányt a patakra ruhát mosni. No. Az a mi haszna, ilyenkor mindig naotázni kezd. Azért Jancsikájának meg olyan jó a füle, hogy meghallja az három határon túlról is. Aha. Na, mikor ezek ott turbékulnak, mint a gerlék, akkor maga hajtsa a tilosba a nyáját. Nyáját. Összecsődítjük a falu apraját, nagyját, jó nagy lármát csapunk. Ezzel a birkapásztorral meg elválik a szolgabíró, kiüzetjük a határba oda, hová való, a kukorica kezé. Jó, valami abrópén legyek a mergányát. Kétszer annyit kap, mint amennyit kér. No, sőt, jutalmat is kap. No, ugyan mit? Hát egy csalkot! Jézus Mária! Már se hiányzi nekem, adja oda az ógám, az erdőgám! Ja. Van nekem a csizmámori kapca. Az olyan büdös, hogyha azt összedarálom, beletövöm a pipámba, szép komótosan elfüstölgetem, annak a bűzítő úgy elmenekül a nyár, hogy a herpó páter se tereli össze. Na, akkor megyek is. Ki a patakra! Most ki ezt a ruhát, de tisztább legyen az a hattyú tollánál, mert különben letörő, mint a tíz körmödet, te szemetek szemetje! De szomorú is a sorsa a szegény árvának. Csak a munka, a koplalás meg a szidalom a sorsa. Ha nem vernek, az már ünnepnapnak számít. Nem is bírom már sokáig. Ha Jancsi nem volna, elemészteném magam a bánatba. Vagy világgá mennék. Csak a jó Isten tudja, hogy hová. Oh,
sajára kezed egyetlen galambon. A szegény juhászbojtát már észre sem veszed. Jancsikám, dehogy is nem láttalak meg. Szinte repdesik a szívem utánad. Csak hát időt azt nehezen szakíthatok rád, mert agyonver a mostohám, ha ezt a ruhát egy órán belül ki nem mosom. Gyere ki a patakból, szaporán, Violán! Hadd csókoljalak neki! Nem lehet, mert még elszégyellem magam. Sose szégyed magad, mert te úgy vagy a legszebb, ahogy a jó Isten megteremtett. Iruskám, még a nagyvárosi dámák is megirigyelnék, ha látnák gyönyörű termeted. És tiszta tekinteted. Jaj, de szépen is tudsz te beszélni, Jancsikám. A pásztorembert megtanítják szépen beszélni a mezővirágai, meg a csillagos ég. És ahogy téged látnak, még a szívem is virágba borul a gyönyörűségtől. Nem szabad ilyen szép szavakat beszélni egy szegény árva lánynak. Árva vagyok magam is. De egyszer minden jobbra fordul. És akkor majd feleségül veszek. Nem érem meg én azt a boldogságot, Jancsikám. A jó Isten rajtunk tartja ám a szemét. Meg addig is. Meglophatjuk azt a kis boldogságot. Ha most megcsókol. Adok én csókot lelkemből, szerelmemből. De előbb furuljázz nekem valami szépet. Nem lehet drága galambom, mert addig tilosba megy a nyár. És utána égszakadás, földindulás egyszerűbe vége lesz a világnak. Csak azt a mi nótánkat, Jancsikám. Igaz, akkor nekem örökre vége!
Én Istenembe megjártam, be nagy bűnbe estem. Őrizetlen maradt nyája, ez lesz most a vesztem. Szétszaladt a gazdák nyája, hogy tereljem össze. El kell mennem, elbojdosnom, mindörökre messze. Nem járhatok soha többé édes Iluskámhoz. Neszen neked, kukorica, kukorica János. Iluska, Iluska. Segít, lelkemmel én is eljövök, s az ajkam sok-sok csók között szerelmes lágyan könyörök. Most már örökre összetartozunk. Csalán királyné és Bogáncs király. Megálmodtam réges-régen, hogy te lész az üdvösségre. Te leszel de az enyém mégis az enyém. Hely, de mostan válok, katonának állok, elmegyek huszárnak, messze földre én. Szép Iluskám, szentem, ne felejts el engem, visszajön én még, élted a remény. Visszajövök!
Ne sírj, Rózsám, majd másként lesz, nem örök a bánat. Én a pásztorok királya, felcsapok huszárnak. Csillog-villog fényes kardom, fejemen a csákó. Ha most elvisz, majd visszahoz, jól van a ráró. Majd eljövök újra hozzád, édes Iluskám. Jó. Köszönöm a fuvart. Isten áldja Kendet is, jó ember. Isten áldja. Isten áldja. Tudom, miért nem vitt tovább ez az ember. Mert ez itt már az óriások földjének a határa. Persze, nem tudhatta, hogy ők valamikor a barátaim voltak. Mármint az óriások királyának a fia, aki heteken keresztül a vállán vitt át az operenciás tengeren, miután belefújtam a sípomba, amit tőle kaptam. Így jutottam el a sötétség birodalmába, és onnan egy griffmadár hátán Franciaországba, éppen akkor, amikor az ezredem odaért. Hey. Volt is nagy öröm, vigasság. Ezen a földön nagy becsülete van ám a magyar huszároknak. Még a fele királyságot is megkaphattam volna, meg a királylány kezét. De hát, ha az ember szíve másé, akkor csak tovább viszi a bánat. Az idő pedig nagy orvos, de hát az én bánatom, az én bajom nem gyógyul meg soha. Na gyerünk! Még mozdulnak a lábaim. Köszönöm kérdését! Rosszul! Király kisasszony, ő felségének nehéz pillanatai vannak a csatamezőn, mert ezek a törökök valami rettenetes, félelmetes emberek. Felség? Látott már valaha töhök vasát? Lennék csak férfi! Esküszöm, hogy láttam volna. Azt mondják, van, amelynek két feje van. De azt is mondják ám, hogy legbózasztóbb, mint közül, a császár, akinek három soha van! Bárcsak lennék férfi, vérszomjasan a mellének értekednék, és azt kiabálnám. Fickó, add meg magad! Thank you.
Hiszen a domb tetejéig üldözték ezek a vadember törökök. De... Egy golyó levitte ő felsége kalapjáról a pába tollott. Óham Isten! Ez borzasztó! Az a kalap pába toll nélkül olyan snasz! Felséges király kisasszony! Megint üldözik ő felsége hintóját. A kocsis vágtában hagyja a lovakat. Szegények alig kapnak már levegőt. Bátor katonáink futás közben néha még a lovakat is megelőzik. Elvesztettük a csatát! Hazugság! A királynak győzni kell! Kérgettek engem árgombokról át. Bármiféle névből tűztem össze én. Minden csíven ez már ő tettén. Ötközetek sose nyertem, bármi jó van a csatornában. Helyben hagytad mindig, jaj! Híres volt a lovasságom, híresebb a szabadságom. Azt hiszem, hogy itt volt a baj. Igen, áldott drága nő, mindegy kárlát úgy parancsol nékem ő. Néha veszek enni, próbáltam vele, az eredmény semmi, elkoptam vele. Ötközetet sose nyertem, bármi jó volt csak a tervem. Helyben vagytok mindig, jaj! Híres volt a lovasságom, híresebb a szabadságom. Azt hiszem, hogy itt volt a baj. Jaj. Hát, katonák! Gyalázat! Jaj, édes kislányom, ha láttad volna azt a csatát! Hogy ott micsoda rumli volt? Szerencsétek, hogy nem láttam, mert most gyávának neveznélek benneteket! Harcra! Akiben még él a becsület, a török most diadalmáborban úszik. Üssünk rajtuk, és miénk a győzelem! Nem úgy van az, kislányom, nem úgy van! Majd én. Én hivatalból hős vagyok.
A katonáimat nem hagyhatom, ha mindnek felesége van, meg hat gyereke, meg 8 szeretője. Ők menjenek a csatába? Hát, nincs köztetek egyetlen igazi férfi sem? Nincs! Bár jönne férfi, erős, bátor, a szívemet adnám neki, és a szolgálója lennék. Szeretni tudnám mindennél jobban. Mondom, férfi! Yes, mi az a trombita szó? Csak nem az a ronda kutyafejű török szultán! Meneküljön! Gyávák! Csak jöjjenek! Egy férfit mégis fognak találni! Huszárok vagyunk, magyarok vagyunk, akiknek lelke van, vitézsége van, és a legjobb lovasok vagyunk széles a világban. Legjobb lovasok? Hiszi a piszi, ami dáma lovasaink 10 évet gyakoroltak a szórakoztatásunkra, náluk nincs jobb lovas, bibibi! Jean, szóljon a madmazeleknek, hadd szórakozzunk egy kicsit.
a leckét királyra. De nálunk magyaroknál a legutolsó újonc is többet tud. Pista, Laci, gyertek elő, mutassátok meg királyunknak, milyen a magyar lovas tudománya. Volt, de mondjak huszán, mit kerestek ti ebben a szerencsétlen országban? A diadalt és a dicsőséget. Na meg a férfias küzdelmet. A kutyafejű törökről már nem is beszélve. Azt hallottuk, hogy szép hazátokat megtámadta a török császár. Nekünk pedig amúgy is elszámolni valunk lenne vele. Addig pedig sem éjjelünk, sem nappalunk. Még ízzé porrá nem törjük azt a gaz kutyafejű töröket. Milyen szép szavak! Légy üdvözölve, hős vitéz! Hát a fiatal úr is a házhoz tartozik? Én a francia király kisasszony vagyok! Huszárok! Három éjjent a legszebb király kisasszonynak! Éjjel! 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 Hát a szó közöttünk maradjon, édes öcsém, a legjobbkor érkeztetek. Úgy néz rám, kedves öcsém, hogy nincs nekem már egyebem, mint ez a kis viskóm, meg ez a pár berezelt katonám. Nem harap,
sose búsuljon király urá. Úgy elverik azt a fránya törököt, hogy rojtos háttal futnak hazáig, vissza se nézve többet. Na, huszárok, indulás! Ó, ne olyan gyorsan, édes öcsém, azért mégiscsak tudni szeretnénk, hogy kit tisztelhetünk személyedben. Kukorica János a becsületes neve. Kukorica János. És honnan származol? Az Alföldről, a Tisza partján. Alföld, Tisza, mi az? Az én hazám, Magyarország. Egy nagy, egyenes puszta. Ott delel a ménes, ott terem a tiszta búza, és ott születnek a szép magyar lányok. Szép magyar lányok? Akkor én oda akarok menni! Na de papá! Nyugdíjba! A Tisza. A Tisza meg a mi folyók, amiről a nóta is szól. Ki a Tisza vizét issza, vágyik annak szíve vissza. Ki a Tisza vizét issza, vágyik annak szíve vissza. Aztán mi hozott ide, abból a szép országból, ide messzi idegenbe? Az emberek gonoszsága is még valami, de hagyjuk ezt, mert nyakunkon a török, csatába legények! És büszke bírban ég az arcom,
küzdelemhez. Nem kér a jó magyar vitéz, van lobogója tiszta szent az, s ezt a huszár követni kész. Nem cifra fényes, egyszerű, isteni. A bátorsága hatalmas, a szíve rettenthetetlen. Papa! Papa! Őt gyalázni fog! Jaj, mi van? Mi történt? Jaj, kamarások, hozzátok a pipámat! Ki? A Tisza vizét issza, vágyik annak szíve vissza. Ott fordulnak az erdő alatt. Csak úgy csillog, villog a kardjuk a délutáni napsütésben. Most eltűntek a fák között. Istenem, mi lesz? Mi lesz? Mi lesz? Mi lesz? Halálra fogom unni magam! A kutya se törődik velem! Ha most király vagyok, vagy nem vagyok király! Király? Csak egy pici kolgabaga lehet! Kérdődik a totra! A pipámat? A királyi pipámat akarom! Na de papa! Semmi papa! Pipa! Szörnyű papa vagyok! Majd! Szörnyű pipa vagyok! Jöjjön a költő, az udvari költő, és költsön egy verset rólam és a hős tetteimről. Lepisszeg a népem, felségárulás, hazaárulás! Fogja már be a száját! Léci. A dombok alatt látom már a huszárokat. Kezdődik a csata! Thank you.
király jelente mással, hogy a csatának vége van. Volt részem egy kis verekedésben, ezért is érzem jól magam. A bősztörök, mely ellen együtt, ezen túl egy legyet se bánt. Vitézeim magammal együtt pokolba küldtük a zsiványt. Előadása egyszerű, s mégis nagyon hatásos. Ha még egyszer bajban leszek, akkor sem fordulok máshoz. Köszönöm, ó, de rég vitézem, hogy trónom megvédelmezét. A franciák királya nyújtja felét, baráti jó. Életem, halálom, eléd hoztam a török császárt. Mi a szándékod vele, felség? Az életem most már a te kezedben van. Tiéd volt a dicsőséget, akkor... Most már levághatod a fejét. A csatában nem ismerünk könyörületet, de a szívünkben irgalom is lakozik. Meghagyom át az életét, de azért egy kicsit megleckésztetjük. Pista! Húzasd végig az úton a lovaddal ezt a kutyafejűt, hogy közelről megismerje azt hazafelé. A többit pedig csikandozzátok meg a kardotokkal, hogy hazáig vakarózzanak! Hogy is hívnak? Kukorica, Jancsi. Kedves Kukorica, megmentetted az országomat, most mégiscsak hogyan hálálhatnám ezt meg neked? Nem a háláért tettem. Jó, de nem úgy van az. Nem úgy van az, kérem. Először is a neved mától legyen. János Vitéz. Igen, János Vitéz. Köszönöm, felséges király. Élni fogok vele. Másodszor, én már öreg vagyok. Meg aztán a gyávaságom láttál, lehet, hogy a népem elfordult tőlem. Nekem elég egy kis szobácska, ahol elpipázgatok. Éppen ezért, kedves János Vitéz, engedd meg, hogy neked adjam ünnepélyesen egész királyságomat és fele lányomat. Felség? Felség. Ja, nem, hát egész lányomat és fele királyságomat fogad olyan jó szívvel, amilyen jó szívvel adom. Nem kell a boldogság, nem kell a trón, és nem kell az ország, nem kell kezed sem, szép király leánykam.
országom fele. A hölgyek és a büszke halak, én tudaságot még kihallott, vagy tán neked ez nem elég. Mennyi búbánattal hangzol? Mennyi panasz csal ki a fából? Üzenet ez szép Magyarországról! Én volnék a Jancsi. Elhoztam utánad a furujádat. Üzenetet hoztál-e az úrról? Hát, hoztam volna. Iluskámtól, ugye? Mit üzen az ő Jancsiának? Semmit sem üzen, aztán jól van. Nagyon is jól van. Semmit sem üzen nekem? Nem tud már a Jancsi üzenni senkinek. Bakó. Hogy te elmentél a faluból. Nem volt kitől tartani a mostohájának, hát még jobban verte. Bakó! Aztán szegény lelkem virágon beteg lett. Akkor is vert. A nyaka csigolyájától a sarkáig. Aztán, hiszen látod, már ki se tudom mondani. Uram, atyám! Az egész falu megsiratta őt. El is temettük oda a nagy fűzfa alá. A gonosz mostohájat is kivertük a faluból, de...
De mi haszna? Az utolsó szavában is téged emlegetett Jancsi. Pedig én tartottam ám a két karomban az elhit vántkozott kis testét. Nem is bírtam tovább odahaza. Eljöttem utánatok, hogy elhozzam a hírt, és átadjam neked.
emberi vágyom, hű Iluskám mellett. Nem maradok, nem egy percre sem nála. Nékem vigasztalást már csak a halál. Köszönöm ezt a nagy kegyet, de én bizony csak elmegyek. Nem kell nekem kincs, pompa, semmi. Megyek Iluskám fölkeresni. Meglelevőd vár merre volna. Megyek a mennybe vagy fogom. Veled megyek. Minek? Tűrt, hogy a szolgád legyek. Ezt a nagy utat, a jó Isten megáldja magukat. Különös egy ország ez.
A világ végét képzelném ilyennek. Sziklák, tavak, hegyek. És olyan fáradt vagyok, hogyha három éjszaka összeragadna, én azt is kialudnám. Gyere, pajtás, ever egy ide mellém. Talán akad még a talisznyám valami jó kisféle szalonna. Te, Bagó, gondold azt, hogy ott ülünk a füzesek alatt a Tisza partján. Itt a furuján. Játsz nekem valamit. De olyat, hogy sírjak is rajta, meg nevessek is felette. Szárnyam lenne. Mit tennél, ha haza repülnél? Akkor meg minek járjuk ezt az országot már a hetedik esztendeje? Bagó, meg kell találnom az életvizét, hogy visszakapjam megholt szeretőmet. Rossz helyen jársz, ha megholt szeretődet keresed. Mert ez a sötét, gonosz szellemek országa. Uram, bocsáss! Az a tó, a hét sötét bűntava. Minden éjjel kénköves láng csap ki belőle, és elpusztít minden élőlényt a vidéken. Érzitek-e már azt a folytós szagot? Jancsi, én azt mondom, ennek felesett réfa. Nem vagyok én szúnyog, hogy halálra füstöljenek. Én meg azt mondom, én egy tapottat sem mozdulok erről a helyről. Jaj, a vitéz ember vagy te, hős! Aki nem fél semmitől, de vigyázz, vigyázz, az a tó, a gonosz szellemek hét sötét bűntava, minden éjjel kénköves láng csap ki belőle, és elpusztít minden élőlényt a vidéken. Jancsi, én már érzem ezt a feneszagot. Ne higgy a boszorkánynak, János vitéz. Az a hét sötét bűntava, mondom, halálfiai lesztek, amint a hold rásüt. Jancsi, én már érzem azt a feneszagot. Vigyázz, János vitéz, az élet a előtt állsz. Te russa, gonosz boszorkánya! Most is verek rád. Te vagy az, aki halálra verted az én egyetlen Iluskámat. Te vagy az, aki elüldöztettél a falumból, és most az életvizétől akarsz elcsalni. Mit tegyek most veled? Kegyelem! Kegyelem! Ilyen
gonosznak nincs kedelem! Megszabadítom tőled a világot, Bagó! Taszítsd le a legmagasabb szikláról! Ha meg aztán boszorka vagy! Hát merülj el a foklok kémbúgyros habjaiba! Légy üdvözölve, kristálytiszta csodavíz, mely új életre varázsolod a megholtakat. János vitéz jött a partjaidhoz, hogy visszakérje tőled azt, amit elvettek tőle a gonosz hatalmak, Iruskája életét. Tisztató, melyből az élet vize támad, add vissza nékem őt, szép szerelmes Iruskámat. Kék tó, tisztató, sokkal vagy szívemnek adósa, add vissza nékem őt, s légyen tiéd ez a rózsa. Egy rózsaszár, ezt hoztam én, benne az ő szerelmeik. Így tud a hűséges szerelmeik, a síron tudsz szeretni még. Nyugszik csöndes temetőbe, szemét lezárta a halál. De él szerelmet ez a rózsa. Az élet vize támad, add vissza nékem őt, szép szerelmes Iruskát. Kék tó, tiszta tó, sokkal vagy szívemnek adósa, add vissza nékem őt, s légyen tiéd ez a rózsa. Iruskám, szerelmem! Jancsi! Mennyit vándoroltam utánad, mennyit szenvedtem, érted? De most már nincsen hatalom, ami elválasszon minket egymástól. Itt fogsz élni velem szép Tündérországban, és te leszel a tündérek királya. A világ semmi kincsért sem válnék meg tőled, szerelmem, Viola. Bagó! Iruska! Ugye most már te is velünk maradsz? Nem maradok én itt. Elmennél szép Tündérországból.
Idegenítek-e minden? A felhők, a fák, a madarak. Az akarok menni, otthon akarok megpihenni a falun határában egy kis bogja alatt. És hallgatni a patak csobogását. Igazad van, Bagó Pajtás. Mit is csinálnál más boldogságának az árnyékával? Köszönöm, barátom, hogy idáig kísértél. Mielőtt végleg itt hagynálak titeket, hadd kérjek tőled valamit, Jancsi. Add nekem a furujádat. A furujámat? Itt van. Tessék, neked adom. De várj csak egy pillanatra. Hadd szólaltassam meg még egyszer. Utoljára. Istenem, veszívhez szóló lágya hangja, mintha otthon a falunk határába csöndesen fújdogálna a szellő, mintha hallanám a kolompot a nyáj nyakába, mintha érezném a széna illatát, amit a lovak ropogtatnak, mintha újra a huszárok között lehetnék, és a zászló lobogását hallanám, mintha újra a hazámban lehetnék, a falunkban. Bagó barátom, nem adhatom neked a furujámat, mert ez a lelkem egy darabja. Bagó, én hazamegyek veled szép Magyarországba. Jancsi. Iluskám. Soha nem szerettem nálad jobban senkit. Csak egy valamit. A hazámat. A szívemben látnád. Megértenéd. Bocsáss meg ezért. Ajkam, az ajkam, csókkal fűr össze, én vissza. Szeretnék megpihenni örökre. Iluskám. Elhoztam neked az egész falut. A huszárokat. Magamat. Mindent.